Ugye háromféle ügyfeled van, az egyik az, aki igazából csak visszahúzza a cégedet. Nem tudom másképpen mondani, mi egyszerűen nem célcsoportnak nevezzük, CRM technikailag, de egyszerűen az, hogy visszahúzza a céged. Ő az, aki reklamál, problémázik, nem fizeti ki a termékedet, rengeteg gond van vele, és még ha vásárol és fizet is, a végén annyi plusz probléma van vele, hogy a végén inkább azt kívántad volna, hogy ne is vette volna meg. Ugye ő a nagyon problémás, ő nagyon visszahúzza a cégedet. És vannak olyan ügyfelek, akikkel semmi gond nincsen. Jönnek, vesznek, elviszik, örülnek, belőlük élsz igazából. Ideális esetben ilyen 60-80% a teljesen átlagos ügyfeleknek az aránya. És aztán van néhány ügyfeled, aki nagyon sokat lök a cégedet. Nevezzük VIP-nak. Ők azok, akik tényleg nagyon megtolják a cégedet. Ők kérnek valami újat. Ők azok, akik nagy tételben vásárolnak. Ők valamilyen sürgősségi felárat fizetnek. Tehát valamilyen szempontból tényleg nagyot dobnak a cégeden.